Üdvözlök mindenkit, én Geri vagyok, ez pedig itt a Top Listák. A mai videóban 5 otthonokban gyakran előforduló hétköznapi szobanövényt fogok bemutatni nektek, melyek amellett, hogy otthonainkat díszítik, meglepően mérgezőek is egyben. Ezekre a növényekre leginkább a kisgyermekes családoknak és a kisállattulajdonosoknak, kivált kép a cicagazdiknak kell odafigyelniük. Hát meg persze annak, aki nem akar egy kis kellemetlenséget magának. 5. Könnyező pálma. A könnyező pálma egy remek választás a nagyobb szobák, esetleg nappalik díszítésére. Személy szerint nekem ez az egyik kedvencem, hiszen mondhatni igen különleges növény, ám ezzel szemben igen veszélyes is. A légző gyökerek nedve ugyanis bőr és nyálkahártya irritáló hatású, súlyosabb esetben pedig nyelési nehézségeket is okozhat. Mondhatnánk mindent a szemnek, semmit a kéznek. 4. Anyós nyelv. Na ennek a növénynek még a neve sem áll jól. Mondhatni már maga a neve is óvatosságra in. Az anyós nyelv mindamellett, hogy kemény, szúrós levelekkel rendelkezik, ami már önmagában veszélyes lehet a kisebb gyermekekre nézve, a könnyező pálmához hasonlóan számos kellemetlenséget képes okozni. Hajtásai és levelei ugyanis mérgezőek, melyek nem megfelelő odafigyelés esetén hasmenést és hányást okozhatnak. Ha lehet, kerüljük a bajt. 3. Buzogányvirág. Íme egy növény, amelyet érdemes gyermekektől elzárva tartani. A buzogányvirág nedveinek szervezetbe kerülése ugyanis megduzzasztja a nyálkahártyát, mely nyelési, illetve légzési nehézségeket, beszédképtelenséget, viszketést, égőérzést és egyéb finomságokat okozhat. Emellett a szemünkbe kerülve súlyos kötőhártya gyulladást is előidézhet. Ez plusz egy okot ad arra, hogy a gyermekek számára elérhetetlen helyen tartsuk ezt a rafinált dísznövényt. 2. Szobaciklámen. Ismét egy pompázó, meseszép szobanövény, amely szintén piszkos titkokat rejteget. Ez az ajándéknak egyébként tökéletes virág többek között hányást és hasmenést okoz, ám súlyosabb esetekben idegbénulást is előidézhet. Leginkább a föld alatt megbújó gumójával érdemes vigyázni, ugyanis ez a növény legmérgezőbb része. Mondhatnám, hogy nem kellenek nekünk mérges pókok meg mérges kígyók, ha vannak mérges növényeink. 1. Leander. Leanderből nálunk is 5 cseréppel van, a környéken meg nem tudom, hogy mennyivel, de biztos vagyok benne, hogy ez a növény nem egy ritkaság. Igazából nincs is baj ezzel, hiszen gyönyörű növény, főleg virágzáskor, ám vele kapcsolatban sem árt odafigyelni egy-két dologra. A leanderek minden egyes része erősen mérgező, mind az emberekre, mind pedig a házi állatkák, főleg a cicusokra nézve. A szervezetbe kerülve görcsöket, hasfájást, hányást, súlyosabb esetben pedig keringési zavarokat is okozhat. A cicákra érdemes odafigyelni ezzel kapcsolatban, hiszen nem kell, hogy egyenek a növényből, elég, ha rálépnek egy lehullott levélre, majd lenyalogatják a talpukat. Természetesen továbbra is gyönyörködjünk ezekben a növényekben, ám legyünk óvatosak. Köszönöm, hogy velem tartottatok, remélem tetszett a videó. Ha ez így van, akkor kérlek lájkoljátok, osszátok, és persze iratkozzatok fel a csatornára. Én Geri voltam, maradok és leszek. Sziasztok!